Sziasztok! Ez itt a legeslegelső videóm. Először is le akarom szögezni, hogy ez a legeslegelső videóm. És nézzétek el nekem, hogyha bakizok, vagy valami más csinálok. Ebben a videóban még nem a campinget fogom megcsinálni, vagy hogyan kell kiejteni, hanem most egy special offshot fogok csinálni. Tényleg még nem sokat játszottam vele, ezt a Sniper Free nevű pályát akarom játszani. Min? Hardeneren. Az correct. Még azt is el akarom mondani, hogy bocsánat, hogyha lesznek háttérzajok. Az ellen most nem tudok tenni. Melyikkel? Ez jó lesz. 15 ellenség. Vagy valami ilyesmi lehet. Nem vagyok még nagy angol tudású gyerek, ezért azt nézzétek el nekem, hogyha nem a pontos jelentését mondom. Én mindig csak a körülbelül szoktam mondani. Remélem a játék nem olyan hangos. Le is veszem inkább egy kicsivel. Szerintem így már jó lesz. Úgy. Még azt akarom mondani, hogy egy részben egy vagy két pályát fogok végigvinni, de ez még egyáltalán nem biztos. Ebben a videóban csak ezt az egyet akarom megcsinálni. Ez inkább egy jó beszélgetős, hogy beszélgetünk egyet. Vagyis én mondok nektek dolgokat a csatornáról, mik lesznek, meg közben játszok is. Azért nem akarom úgy, hogy csak mondom. Így legalább csinálok is közben valamit. Remélem tudok játszani a közben, amiközben én beszélek. Oké. Az a UAV, a drónos dolog. És kaptam egy ilyet. Végem is. Oké, ezt most használom is. Arra az autókára ott. Bum. Nem kicsit robbantotta. Honnan? Ó, vagy elbújt. Ajaj. Na, gyorsan kell lenni szó nekem. Ide mondjuk. Egy is maradt. Szerintem az... hogy... nem, ez nehezen meg ez a pálya. Ha, én ezt használom is. Hát, vagyis megint. Ott. Ez az. Hol vannak? Még azért is szeretnék elnézést kérni, hogyha mondjuk kattog az egér, vagy a billentyű. Ezt próbálom orvosolni, és nem olyan erősen nyomni a gombokat, vagy bármi is legyen. Már csak 60. Megcsinálom még egyszer. Remélem nem lépem túl a 15 perces szabályt. Hát, melyik a legjobbakat. Még lesz egy olyan videó, ahol elmondom, hogy milyen hogy melyik felvevő programot használom, milyen a gépem, meg ilyenek. De csak hogyha ti is akarjátok. Mert ezért
Hát, na. Honnan lőnek? Igen, amúgy azért nem beszélek most olyan sokat, mert fáj a torkom. Az az egyik ok, meg hát nem is vagyok az a beszédes gyerek, meg félek, hogy elrontom a játékot, vagy valami. Aztán megint újra kell csinálni, és az már eléggé cikki, hogy már 56-szor meghaltál, és még sehol nem vagy. És már hogy 20 perc a videó. Vagy 1 órája, vagy mit tudom én. Egy, már hol van az egy? Meg kell tároznom. Ezt fel is veszem. És nem arra a kocsira fogom elhasználni, mert abban csak 4-en vannak. És itt mondjuk sokkal többen vannak, ide. Azt a... Ha csak 7-en vannak, ez az... Ilyenkor kell ez a... Misszó, vagy hogyan nevezik. Mondom, nem vagyok, mert ez a nagy angol kiejtős. 3-at öltem meg. Azzal a nagy rakétával. De jó. Már csak többet öltem volna meg. Aj, meghalt. Hol van? Ott. Igen, az offline. Most jön az utolsó, ami az előbb elbuktunk. Most. Na, az nem fog bele becsapni. Próbálok minél kevesebb ilyen rakétát használni, de hát muszáj, hogy nyerjünk. Na, 3. Az csak 50 Isten, ne halljak meg. Ott. Még van. Final Wave. 22 emberke és 1 jeep. Azt hittem, hogy csak 3 van, de mindegy. Hol van a jeep? Ott, most kell becsapódnia. Gyorsan. Ja, kifoly a mesterlövészemből, és megint meg is halok. Csőszavak hanyagolását. Nagyon kéne. Most már 60 csúnya szint, már biztos mondtam volna. Kis sunyik így lefeküdnek a földre, és azt hiszem, hogy meghaltak már. Istenem, ez az utolsó már. És biztos, hogy itt fogom elbukni. Nem érdekel, hogy... Hol van? Hogy előtt? Kaptam 2 csillagot. Na, ennyi is lett volna a videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Sziasztok!